karácsony, szüthetnénk zapkászát is nyílt tüzön, szeretem! Igen, igen, de gesztenyét is. Imádom a karácsonyfát! Alatta van a játékokat, ugye? Igen! Ó, igen, tudjátok mit? Szerintem az lenne jó, ha karácsony lenne, de minden nap. Szerintem is! Várjatok! Mi az? Karácsony minden igen, nap? Igen! Elmo nem mesélte még nektek azt, amikor megmentette a karácsonyt, és hogy majdnem újra eltüntette? Hát ezt meg hogy csinálta? Igen, hogy csinálta? Na jó. Hogy csinálta? Ez egy nagyon karácsonyos történet. Az egész egy karácsony este kezdődött a Szezám utcában. Elmo megmenti a karácsonyt. Karácsony, Bob! Hang a star upon the tree. It's Christmas again. Candy canes for you and me. It's Christmas again. With jingle bells and country's melt and peace on earth to men. So wave the turkey leg and hop around the mince and pumpkin pie. Santa Claus up in the sky. It's Christmas again. Nagyon jó ízűnek látszanak ezek a sütik, Mr. Handford. Remek. Köszönöm. És boldog karácsonyt. Boldog karácsonyt neked is. Viszlát. Aha. Sziasztok! Elmónak egy csomó sütije van, amit a kandallóra tesz a Mikulásnak. Igen, és Elmó az idén biztos, egészen biztosan látni fogja a Mikulást, ahogy lejön a kéményben és megeszi a sütit. Ja, Elmó nem fog ám elaludni. Nem. Nem úgy, mint tavaly. Sziasztok! Robogok haza! Elmo! Várj! Ez a sok süti nagyon nehéz ám egy ilyen kis szörnek, mint te. Mi lenne, ha megennék egy sütit, vagy kettőt, csak hogy könnyebb legyen neked? Persze, csak rád gondolok. Nem, sütiszörny! Hát akkor csak egy felet, vagy csak pár morzsát. Nem. Ezt a sütit a Mikulásnak viszem. Hát miért nem mondtad, hogy ez a süti a Mikulásnak lesz, szót se többet, ügy lezárva, viszlát! Én vagyok a Mikulás, a sütimért jöttem, ma egy kis műsort adok elő. Nem igaz, nem te vagy a Mikulás, te sütiszörny vagy! Hát, mi a szösz? Ma semmi nem jön össze. It's smiling Christmas faces and a lot of Christmas cheer. Yuck, which really makes me grateful that it's only once a year. Viszlát, nagymadám! Ezt a karácsonyt Cincinnatiban töltöm a nagymamámmal. Mi? Úgy érted? Elbúcsúzol? Igen, madár, elbúcsúzom. Snuffy! Madár! Viszlát, madárka! Hiányozni fogsz, barátom. Igen, te is nagyon fogsz hiányozni nekem. Nekem még jobban fogsz hiányozni. Nélküled nem lesz olyan a karácsony. Nagyon más lesz. Snuffy! Madár! De azért nem búsulj, csak egy napra megyek. Igen? Csak egy napra? Igen. A karácsony utáni napon már vissza is jövök. Hát persze, a karácsony utáni napon. Hát érezd jól magad, öreg barátom. Kösz, madár. Viszlát és boldog karácsony. Boldog karácsony, Snuffy. Hát igen, nagyon fog hiányozni. Buy a Christmas tree from a monster who is blue. It will make you happier, and I'll be happy too. Amíg tart a karácsony. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Ez csak a fele a csomagoknak. A többit később hozzuk el. Maria és Louise vásárolni volt.
Most viccelsz? Kitakarítottuk a Mikulás boltját. Igen, igen. We whistle while we work, making toys for Santa's sleigh. When Christmas time is over, we get a holiday. With jingle bells and pine tree smells and peace on earth to men. So wave the turkey leg and hop around for mince and pumpkin pie. Végre itthon! Tehát Elmo hazament, és a kandallóra akasztotta az oknikat. Szép gondosan. Nekem is van kandallóm, bizony. A medvéknek fűtőtestje van. Jól van, mindegy. Elmo kikészítette a sütit a Mikulásnak, és várt. Mondtam már, én az őrangyalod vagyok, mindent tudok rólad. Csak hát nem nagyon látszol őrangyalnak. Elmo egész éjjel itt fog ülni, és várja, hogy a Mikulás lejöjjön a kéményen át, és megegye a sütit. Elmo egész éjjel fennmarad! Elmo az idén nem alszik el. Elmo nem! A csodában, de nehéz! Valaki zsémbel! De kicsoda! A Mikulás! Segíts kijutni innen! Ez a Mikulás! Beragadt a kéménybe! Ne aggódj, Mikulás! Elmo kihúz téged onnét! No! Aj, ne! Nem tud segíteni! Hé! Ne! A lábamat! Azt húzd! De nehéz van, hiány! Ez ő! Ez ő! Igen, Mikulás! Én vagyok. Milliószám kell leszállítanom a játékokat, erre beragadok a kéménybe. Tudod, mióta járom a kéményeket? Nem. Még meg se születtél, és még sose ragadtam be, soha. Ez a zsák. Túl nagy. Villám! Szia! Elmo rénszarvast kapott ajándékba! Nem, fiam, ő az enyém. Villám épp betanul, gyakorolni jött. Mi a helyzet, Villám? Hát baj, nincs, Miki csak ki akarta próbálni, milyen a szánnal menni. Azt tudom, hogy egyszer majd én fogom húzni, és egy rénszarvasnak meg kell felelnie. Én erős vagyok, és gyors! Fiatal vagy és kicsi? Ó, nem már. Egész éjjelre beragadhattam volna a kéménybe, és akkor mi lett volna? Nem lenne karácsony miattad. És ami téged illet, Elmo, te egy kis szőrös hős vagy. Azzal, hogy kihúztál a kéményből, a világ összes gyerekének megmentetted a karácsonyt. Úgyhogy most kapsz egy nagyon különleges ajándékot. Juhé, de jó, de jó, de jó! De mit, Mikulás? Ezt? A rózsaszín macit? Vagy ezt? A varázshógömböt. Elmónak a maci tetszik. De a varázshógömbbel jár három kívánság is. Te ringettél tényleg? Én a gömböt választanám. Hát jó. És hogyan kívánhat Elmó? Csak rázd meg, és mondd blitzen. Jól van, lássuk. Hos-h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 os! Blitzen! Igen, működik, működik! Egy pohár vizet kívántál? Igen! Miért? Azért, mert Elmo nagyon szomjas! De... Kívánhatnál bármit? Diétás üdítőt is! Egy kastélyt! Királyságot! Jó! Egy mozdonyt is! Igazit! Még két kívánságod van, el ne pazarold.
Jól van, Mikulás? Te meg, Villám? Te a fekete listában vagy. Irány a kémény. Ő hátra a számban. És hallani sem akarok rólad, amíg haza nem érünk. Ajjajjaj. És közd be magad! Indulnom kell. Várnak a kémények és a játékok. Igen. Ó, Elmo anyukájának igaza volt. Tényleg meghisztál a sok sütitől? Elmo anyukájának igaza volt. Kösz a segítséget. Ó, köszönöm a hógömböt, Mikulás, és boldog karácsonyt! És így mentette meg Elmo a karácsonyt. Vége! Nem, ez csak a kezdet. Ne feledjétek, Elmónak még volt két kívánsága. Igen, tényleg. Tehát azon a reggelen, karácsony reggelén Elmo kiment az utcára ünnepelni, és megpróbált kitalálni egy remek második kívánságot. Ó, én akkor egy teli úszómedencényi tejpapit kívánnék, imádom, szeretem! Én meg még több karkötőt kívánnék. Én meg egy ugrálóbotot krómozott fényfogantyúval. És világbékét. Nézd, mi van itt! Szuper! Nézd nekem, mi van! Szia! Gordon, képzeld csak! Mit? Elmo találkozott a Mikulással. Hát persze. Igen. Ez Susan, Miles és az én ajándékom neked. Köszönöm! Boldog karácsonyt, Elmo! Köszönöm is nektek is boldog karácsonyt! Szia, Elmo! Szia, Carlo! Hogy vagy? Képzeld! Mi az? Elmo találkozott a Mikulással! Remek! Igen, és Elmo ezt kapta tőle! Tényleg? Igen, képzeld! Mi az? Ez egy varázsgömb! Persze, figyelj csak! Igen! Ez az én ajándékom, Elmo! Tényleg? Igen! Boldog karácsonyt, Elmo! Neked is boldog karácsonyt, Carlo! Szia! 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 Szia, Elmo! Hoztam neked karácsonyi ajándékot! Tényleg? Igen! És mi az? Ez! Feliz Navidad, Elmito! Feliz azt jelenti boldog karácsonyt! Elmo szereti a karácsonyt! Mindenki otthon van, és játszik, és karácsonyi sütit eszik a családtagokkal! Igen! Elmo azt szeretné, hogy minden nap karácsony legyen! Ez Elmo második kívánsága! Igen! Elmo azt akarja, hogy mostantól minden nap legyen karácsony! Minden nap! És most kezdődjön! Na jó! Vincent! Hol van Elmo kívánsága? Minden ugyanúgy néz ki. Hol a minden nap karácsony? A Mikulás házatáján rendben mentek a dolgok. A manók az ajándékokon dolgoztak, és a vakációjukat tervezgették, amikor egyszer csak... Hát ez meg mi volt? Bekapcsolt a karácsonyméter! A játékgyártósor is beindult! És ez most mit jelent? Megint karácsony van! De hiszen most volt karácsony! Mondom, hogy... Most megint itt van! Gyerünk munkára mindenki! Gyors! Most gyerünk! Karácsony! Gyerünk munkára, gyorsan! Mi lesz a síszünetemmel? Arra már keresztet vethetsz! Ne várj, nem lehet! Mikulás! Gyerünk munkára, munkára! Mikulás! Most! Mikulás! Mi történt? Miki! Újra itt a karácsony! Az nem lehet. De igen! Már megint kiadtad valakinek a három kívánságot, ha? Egy kis vörös szörnynek a Szezám utcában, Elmónak. Megyek, beszélek vele. Elő a szánt, elé egy részharvast. De hát mind alszik, nehéz éjszakájuk van. Igen! Vészhelyzet van, kivel menjek? Velem. Veled? Igen, kicsi, de gyors! De még kölyök. Viszont nincs is más! Léci, Miki, léci, Miki, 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 léci. Jól van. Ez az! Szerszámot rá. Ez az! Igen!
De az élet gyönyörű. Tudom, mit teszek holnap is azután, és jövőre is azután. Kisöpröm a port ebből az álmos kisvárosból, és elmegyek végre világot látni. A Híradó külön kiadása miatt megszakítjuk műsorunkat. Most a legfrissebb hírekkel kapcsoljuk Körmitet, a Békucit. Hát ez kezd úgy kinézni, mint a... Ja, mi? Adásban vagyok? Körmit vagyok, a béka, és elmondanám, hogy mindenki karácsonyi ajándékokat kezdett vásárolni. Amint azt tudják, tegnap volt karácsony, az ajándékozás napja. Én is kaptam. És ma reggel mindenki meg is nézte. De ma letaglózó hír érkezett, emberek. Holnap megint újra karácsony lesz! Hogyan? Igen, tehát készüljetek a karácsonyra, gyerekek, mert mindenki, mint az ő. Hé, Békuci, kéne az a mikrofon? Adok érte 50 dolcsit! Ez biztos nem eladó, ez a béka hírek mikrofonja. Mit szólsz? Csomagoljam? Ne, na, következik újra az élet gyönyörű, folytatódjék a filmet! Hé, mikrofon próbálj, kettő! Ez egy nagyon érdekes helyzet! Teljesült Elmo kívánsága, már megint karácsony van! Megint karácsony van, ez most egy-kettő karácsony jelent! Megint karácsony van, akkor mennem kell vásárolni! Újra karácsony van! Egészen mindenki! A Mikulás! Elmo, mit csináltál? Elmo azt kívánta, hogy minden nap legyen karácsony! Igen! Nem lehet minden nap karácsony! De bizony lehet! Nem lehet! De igen, egyszerű, ma is karácsony van, meg holnap is az lesz, meg holnap után is, meg azután is! Elmo! Karácsony, karácsony, Elmo. Karácsony, minden nap karácsony! És senkinek nem kell dolgozni, vagy iskolába menni! Elmo! Mi van, Miki? Ha senki nem megy dolgozni, honnan lesz, ami kell? Ha senki nem megy iskolába, hogy tanulnak megolvasni? A minden nap karácsony egy rossz ötlet, Elmo, tegyél le róla. De miért? Mert sokkal jobb várni a karácsonyt, és egyszer ünnepelni, és évközben normálisan élni. A karácsony csodás, de ha minden nap az van, az sok. Every day can't be Christmas. That wouldn't be such a treat. You can get tired of chocolate candy when that's all you eat. Every day can't be your birthday. That wouldn't be such fun. Too many birthdays aren't half as nice as one that you wait for. Wait. And recall that if every day was Christmas, there wouldn't be Christmas at all. De Mikulás, Elmo minden nap karácsonyt akar. Elmo kapta három kívánságot, azok Elmo kívánságai, és Elmo minden nap karácsonyt akar! Gondoltam, hogy így lesz. És most azt akarom, hogy te magad lásd, mit is kívántál. Így hoztam neked egy szánt, és hozzá egy rénszarvast. Nézd csak oda! Villám! Na, ezt kap ki, Elmo! Akkor most indulhattok! A szánnal? Juhé! De mit akar a Mikulász, hogy hová menjen? A jövőbe. Mi az a jövő? A jövő a holnap. Aztán a holnap után, aztán az azutáni nap. És az azutáni nap? Így van. És Villám el tudta vinni a jövőbe, mert olyan gyorsan repült, gyorsabban, mint az idő. Villám! Igen? Repülj és előzd meg a napkeltét, menjetek a holnap utáni időkbe. Ah?
Így Elmo láthatja, milyen a karácsony a jövő tavasszal, mikor meleg lesz, és nyáron, mikor hőség van, és jövő télen, karácsonykor. Így Elmo megláthatja, hogy tényleg akarja a karácsonyt minden napra. Villám, ha ezt jól csinálod, egyszer talán te húzod a Mikulás szánját. Igenis, Mikulás, úgy lesz, igen, úgy lesz. A hógömb a hátizsákban van? Igen, Mikulás. Veletek mennék, de hála neked, mászhatok megint a kéményekben. Na, indulás! Hadd neki, villám! Indulás! Juhé! Juhé! Karácsony minden nap. Miért nem a macit adtam neki? És így Villám és Elmo otthagyták a havas telet. Elmo lenézett és látta, hogy a világ egyre zöldebb és zöldebb, míg egy meleg fuvallat meg nem súgta Elmónak, hogy megjött a tavasz. De jó! Mindjárt a Szezám utcában leszünk. Lassíts! Én is azt akartam. Hol szálljunk le? A parkban, a parkban! Kapaszkodj! Ezt nevezem én földetérésnek? Nagyon köszönöm, Elmo. Hűha, oda néz. Elmo, sikerült? Tényleg nincs hó. Itt a tavaszi karácsony. Vagy Miami. Elmo még nem látott karácsonykor ennyi virágot. Biztos mindenki nagyon boldog. Gyerünk, Villám. Menjünk. Boldog karácsony! Ez ma a 124. karácsony, amit számoltam szépen egyesével. És még ti mulattok remekül, és megint karácsony van, pedig már tavasz is van! Cherry blossoms in the trees, it's Christmas again. Tell ladybugs and bumblebees, it's Christmas again. The birds of spring go caroling in every glade and glen. The snow has melted clean away, there's only grass for Santa's sleigh. And though it's very warm for May, it's Christmas again. Karácsony, mi a zárva? Oda néz! Ez Maria és Luis. Sziasztok! Sziasztok! Szia, Elmo! És a kicsoda? Ő Elmo barátja, Villám! Szia, Maria és Luis! Szia! Hogy nem javítjátok a kenyérpirítókat? Sok a dolgunk a karácsonnyal. Igen, becsomagolni, kicsomagolni. Pulykát sütni. És megenni, ez egész napos munka. Kinek van ideje dolgozni? Karácsonyfa! Valaki dolgozik! Karácsonyfa, tessék! Karácsonyfa! Vedék-vidék itt a karácsonyfa! Karácsonyfa, mondja csak, ez a legjobb fája? Ez nem csak a legjobb fa, uram! Ez az egyetlen, ami van! Mert hogy már, hogy is, karácsony van már 124 napja! Nekem mondja! És az erdők elfogytak, de... Egyetlen kis szépség még maradt önnek, uram. De ezen már nincs is tűlevél, ez egy használt karácsonyfa. Nem használt, uram. Előzetesen birtokolt, első tulajdonostól nem dohányzó, törésmentes. Ha csak ez van, már megyek is. Várjon, uram! Nem úgy értettem, csak ez van ebben a méretben. Senki nem vesz nagyokat, és tessék, ott is van egy nagyobb darab, bár az úgysem érdekli. De hogy nem? Ha csak az van, elviszem. Házhoz is szállít, ugye? Hát nem is tudom, néha... El akarja adni? Hát szeretem, ha dől a lé. Akkor? $3. Megveszem, hozza hozzám. Ó, négy is lehetett volna. Na jó, megyek, uram. Vége lehetne már ennek a mindennapos karácsonynak. Legjobb barátod, nagy madár. Na, radar, megint írok egy levelet a legjobb barátomnak, Snuffy-nak. Cincinnatiben van, a nagymamájánál tölti a karácsonyt. Már 124 napja elment, és én minden nap ugyanazt írtam neki, mert ugyanazt érzem.
kedves Snuffy. Hiányzol, legjobb barátod, nagy madár. Csak egy nagy baj van, hogy karácsony van, és hogy karácsonykor nem működik a posta. Ó, hát, majd elolvassa, ha visszajött. Ha visszajön, és ha megtanul olvasni. Remélem, most már hamarosan nem lesz több karácsony. Szerintem ő nem nagyon élvezi. De látod a sok játékot körülötte? Biztos jó neki. Ne aggódj. Tojás, eladó tojás. Ez meg mi? Karácsonyi tojás, tessék a karácsonyi tojást. Karácsonyi tojás. Te ki vagy? Én hát a Kari Nyuszi. Nem az vagy, húsvéti Nyuszi vagy. Igen? Igen, tényleg, akkor tessék, hogy tele vagyok karácsonyi tojással. Azok nem karácsonyi tojások, azok húsvéti tojások. Psz. Mi van? Elmondtam, mi van. Na, mi van, mi van? Ezek húsvéti tojások, és én a húsvéti Nyuszi vagyok. Általában ez az én ünnepem, de most még karácsony van. Ki kellett hoznom a tojásokat, mégis mit mondjak, kis haver? Húsvéti tojás eladó, karácsonyi ajándéknak, ez aztán a páratlan ajándék. Buy your friends an Easter egg for Christmas. Easter eggs are useful as can be. Take your Christmas money to your local bunny and you can lay an egg beneath the Christmas tree. Easter eggs no longer just for Easter. Now that we got Christmas every day, it's the universal gift. So give a pal a lift and buy a Christmas Easter egg today. Akkor mit csinálsz velük? Mit tehetnék velük? Hát mondjuk tudd el! Persze, megurigázzak velük a füvön. Tényleg? Mit tehetnék? Mit tehetnék még? You could make a nose with it. You could smell a rose with it. You could touch your toes with it. You could even pose with it. You could bake a pie with it. You could make an eye with it. You could name it Fred. Hi, Fred. Or break it on your head. Or if you have the time and get the chance, you can give them tiny skirts and teach them how to dance. So grab it, see your local rabbit, and buy a lovely Easter egg for Christmas today. Mr. Nyuszi úr! Atya-gatya, ez a tavaszi karácsony nagyon jó! Igen! Minden nagyon remek! Aha. A minden nap karácsony egy nagyon nagyszerű találmány! Elmo, most a nyári karácsonyt is látni akarja? Oké, Elmo, menjünk! És a szán repült tovább a tavaszból, ahol már meleg volt, a nyárba, ahol tombolt az igazi hőség. Mit szólsz július 4-éhez? Ó, karácsony július 4-én! Juhé! Ez mi akar lenni? Egy tehén! Igen, az egy tehén! A teheneknek nincs nyuszi fülük, azoknak szarvuk van. Mit akarsz tőlünk? Hónapok óta szünet nélkül dolgozunk. Fáradtak vagyunk, hibázunk néha. A tehénre szarvat tegyetek. Felejtsd el, kilépek! Nincs idő, hamarabb szükség van a játékokra, mint hogy meg tudjuk csinálni. Akkor nevezzük máshogy. Mondjuk Múnyuszinak! Igen, Múnyuszi. Azonnal adjátok fel a Múnyuszit. Megadjuk egy kis szünetet. 5 perc szünet. Mikulás, ez most micsoda?
Ez egy nyusztehén. Ah, 193. Boldog július 4-ét. Eddig 193 karácsonyt számoltam egymás után itt a Szeszám utcában. Lassíts, lassíts! Kapaszkodja! Ez nem is volt olyan rossz. Sőt, nagyon jó volt. Nézd! Na hát, ez a nyári karácsony. Igen. Happy Independence Day, it's Christmas again. Let the marching music play, it's Christmas again. So ring the bells and sing the bells to tell the Minutemen. The stars and stripes are waving high, the fireworks are in the sky, and on this 4th day of July, it's Christmas again. A mindennap karácsony nagyszerű! Nézd a kenyérpirítókat! Valami azt súgja, hogy Maria és Luis még mindig nem dolgozik. Sziasztok! Maria és Luis még mindig karácsonyi szünetet tart, ugye? Igen, semmi nem változott. Pulykát eszünk, és ezt a csodálatos életet éljük már 6. hónapja. És nem dolgozunk a műhelyben, mert karácsony van. A munka nagyon fárasztó. Igen, mert mindig karácsony van. Hát igen, emlékszem, mikor még nem volt folyton karácsony. Reggel kinyitottuk a műhelyt, integettünk minden járókelőnek. Igen, és behozták a dolgaikat, hogy megjavítsuk, és meg is javítottuk. De Maria, a karácsony nagyszerű. Elegem van a karácsonyból, Elmo, pirítókat akarok javítani, legalább egyet, de most rögtön. Ez egy gofrisütő. Én is tudom. De villám, lehet, hogy az emberek mégsem olyan boldogok a mindennapi karácsonytól, mint Elmo hitte. Te mondtad, nem én? Ez itt egy kenyérpirító. Sose érjük utol magunkat. Jaj, ettől féltem. Elfogyott az összes karácsonyfája. Ó, nem, uram, dehogy. Igaz, hogy az egész világon elfogyott a karácsonyfa készlet, hát igen, kétségtelen, hogy már az összes karácsonyfát elhasználták, de nekem még van egy nagyon mutatós darabom az ön számára. De hol van? Nem látom sehol. Na és az ott? Az ott? He? Ez nem karácsonyfa. Ez egy fogas! Azt a sas szemet! Igen, de nézze! Voilà! Egy karácsonyfa! De... Ha elbillenti a fejét és messziről hunyorít kb. Így, akkor leginkább olyan, mint egy bürök uram. Ó, és persze még valami különleges dolgot is tud. Felakaszthatja rá a kabátját! Bár megszűnne már minden nap karácsonynak lenni! Ezt mondhatnám még egyszer? Jól van! Már megszűnne már minden nap karácsonynak lenni. Én tudom, mit érez. Boldog karácsony! Látod, mire gondolok? Semmi más nincs a tévében. Talán menjünk egy kört a szánnal? Ne, megnéztem, nincs hó. Esetleg majd máskor. Most már elég levelet írtam Snuffy-nak. Azt hiszem, inkább felhívom a nagymamájánál. Nagymadárnak hiányzik Snuffy, ugye? Hát igen. De legalább itt ez a sok szép játék. Igen. Ma az nem ugyanaz. És most, ha megbocsájtatok. Jó, nagymadár. Gyere, Villám, menjünk. Hú, de jó lenne Snuffy hangját újra hallani. Mindig ezek az üzenetrögzítők. Szia, Snuffy! Én vagyok a barátod nagymadár. Reméltem, hogy beszélhetek veled, de azt hiszem, üzenetet kell hagynom neked. Nagyon hiányzol, Snuffy, és szeretném, ha már vége lenne ennek a karácsonynak. Sok ajándékot kaptam, de azt nem, amit igazán szeretnék. I don't want anything that you pull on a string.
want for Christmas is you. Some jacks and a ball wouldn't please me at all. All I want for Christmas is you. I don't need some crayons or an automobile. Just a shaggy person who can feel what I feel. A necktie is neat and shoes are a treat, but they can't make me smile when I'm blue. Don't get me a picture book to color and trace. Don't buy me a rocket ship that goes into space. All I need's a buddy with a smile on his face. All I want for Christmas is you. Bár te nem látod, Snuffy, azért táncolok egy kicsit, annyira örülök, hogy beszélhetek hozzád. És még sose táncoltam telefonon. Kiskörökben táncolok, és csak puha talpal. A necktie is neat, and shoes are a treat, but they can't make me smile when I'm blue. I don't need a hula hoop, a top or a ball. Don't get me a cuckoo clock to hang on the wall. All I want is Snuffy, who's my best friend of all. All I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you. All I want for Christmas is you. Feltel, és még Cincinnatiben vagy. Na jó, szia, Snuffy! Bár ne lenne már karácsony, és újra együtt lehetnék Snuffyval! Ó, na hát, Elmo, lehet, hogy a mindennap karácsony nem is volt olyan jó ötlet. Az embereknek már elege van belőle. Hé, csak a magad nevében beszélj, Bambikám! Szia, Oscar! Én szeretem! Az a halom rossz kenyérpirító a műhely előtt, a szemét tele csomagoló papírral is levedlett karácsonyfákkal. A tévében meg nincs semmi, csak az élet gyönyörű. Igen, csodálatos, hogy karácsony van minden nap. Tényleg, Oscar? Alig kell várni, és megint igazi karácsony lesz, hóval, és mindenki boldog lesz, majd megláttad? Nagyon remélem, hogy nem. Na! Gyerünk, Villám! Oda vidd Elmót, ahol igazi karácsony van. Jól van. Jó. És így Villám előre vitte Elmót az időben, december 25-ére, arra a napra, amit karácsonynak hívunk. Elmó remélte, hogy akkor már az emberek igazi karácsonyi hangulatban lesznek. Megérkeztünk! Földet értünk! Földet értünk! Akkor hol volt a recs? Már egyre jobban megy. Nézd, a Szezám utca. Jaj, ne! Mi történt a Szezám utcával? Gacsi! Legalább havas az utca, így olyan, mintha igazi karácsony lenne. Igen, de egyáltalán nem érződik. Hol van az a sok dísz? Hol vannak a fények? A boldog karácsony, Számherceg! Viszont kívánom, szintúgy! Pedig ez a nap az igazi karácsony, vagy nem? Igen, december 25-e, a valaha volt hivatalos karácsonyi nap. De ebben az évben ez a 365. karácsonyi nap, és már belefáradtam a számolásba. Te szeretsz számolni, Számherceg? Barátom, a herceg kiszámolódott. Akár csak a Szezám utca. Gyere, nézd csak. Gyere, Villám. Hang a star upon the tree. It's Christmas again. Candy canes for you and me. It's Christmas again. Jingle bells and pine trees. Bocsánat, de olyan sokat énekeltünk, hogy már teljesen elment a hangunk. Igen. Szeretek énekelni, de ez már nem bírom. Se fények, se díszítés, se énekszó. Elmo azt hitte, hogy a karácsony különleges nap.
kis vörös pajtikám, ha minden nap karácsony van, akkor a karácsony már nem különleges többé. Nagy kár, imádtam számolgatni a karácsonyi lapokat. Karácsony feladó! Csak 25 cent! Karácsony feladó! Csak 25 cent! Karácsony feladó és darabja csak 25 cent? Hallotta, uram? Ó, hol vannak? Már hogy mik? Hát a karácsonyfák. Milyen karácsonyfák? Hát azok, amiket maga csak 25 centért árul. Én nem árulok karácsonyfát csak 25 centért. Maga nem tudja, hogy ez veszélyeztetett, vagy tovább megyek. Már ki is pusztult. Kaput, mind kivágtuk őket. Szia, szia, karácsonyfa. Adios, karácsonyfa. Adios. De azt mondta, hogy karácsonyfa eladó csak 25 cent. Persze, hogy azt mondtam. Akkor hol vannak azok a fák? Uram, ön félreértett engem. Que maletendu! Az összes fám elfogyott, úgyhogy most ezt a szép táblát árulom. Karácsonyfa eladó. És csak 25 cent. A táblát? Valamit árulnom kell, arra születtem. De... Na jó. De én egy maga... Na jó, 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 20 cent, és jó kívánságot is kap. 15 cent. Kemény vevő. Hát nem ismeritek meg a házat? Már a házat sem ismeritek meg. Hé, Ernie, Bert, nem ismertek meg? Mi van veletek? Mi bajotok, fiúk? Hisz még az esküvőmön is itt voltatok. Kicsit berúgtatok ugyan, de azért jót mulattunk. Nem emlékeztek? Snuffy már egy éve a nagymamájánál van, ott tölti a karácsonyt. Minden éjjel azt remélem, hogy vége a karácsonynak és visszajön. De reggelente, ha felkelek, látom, hogy karácsony van. Tudom, mit érzel, nagy madár. Már kezdem azt hinni, hogy nem is látom többet. Soha. Mi a baj, nagy madár? Semmi, csak soha nem fogom már látni a legjobb barátomat. Ez micsoda? Mit csinál, Luis? Bezárja a javító műhelyt. Örökre. Ne! Ne zárjátok be a javító műhelyt! Elmo nem ezt akarja! Nem dolgozhatunk karácsonykor, és mivel minden nap az van, hát egyáltalán nem tudunk dolgozni. De akkor mit csináltunk? Ez jó kérdés. Hát, ennyi volt. Viszlát, kis műhely. Gyere fel hozzánk egy tálka madár eleségre. Majd ott beszélgetünk, jó? Gyere! Na, gyere, madár! Elmo azt hitte, hogy a minden nap karácsonynak örülni fognak az emberek, de csak szomorúak tőle. A kis műhelyt is bezárták, nagy madár sírt, és senki nem ünnepel. És a herceg is azt mondta, hogy nem is különleges a karácsony, mert minden nap az van. Lehet, hogy igaza volt. Every day can't be Christmas. That wouldn't be such a treat. You can get tired of chocolate candy when that's all you eat. Every day can't be your birthday. That wouldn't be much fun. Too many birthdays aren't half as nice as one. Mintha már hallottam volna ezt a dalt. Mikulás! Te mit keresel itt? Mit? Minden rénszarvasa közlöm. Villám, én szépen nyugdíjba megyek. És nem viszel már több karácsonyi ajándékot a gyerekeknek? Így van, kiszállok és Floridába megyek. De akkor nem lesz Mikulás, Mikulás! Igen! Én nem bírok minden éjjel nehéz zsákokat cipelni. Én már öreg vagyok. Különben is. Úgy látszik, már senkit nem érdekel a karácsony. Hé, Miklós, nem a haver! Lemaradunk a legjobb napsütésről és a hullámról, öcsém! Megyek!
Mennem kell. Már várnak a manók. Várj, várj! De mit csináljon Elmo a mindennap karácsonnyal? De mi? Bár segíthetnék, de nekem nincs kívánságom. Ha valaki még kívánhat, az elintézheti a rendes karácsonyt. Megyek már! Ja, a kívánság! És ki kívánhat? Hát te! A hógömb, emlékszel? Neked még van egy kívánságod? Hát persze, a hóizé! Itt van a hátizsákban! Gyorsan vedd elő, Elmo! Elmo majdnem elfelejtette! Na jó, mindenki figyelem! Elmo még kívánhat! Hé! Mi emberek! Gyertek! Elmónak nagyszerű híre van! A Mikulás adta Elmónak ezt a varázshógömböt, és Elmo azt kívánta, hogy legyen karácsony minden nap! Mi? Kívánta? Te kívántad ezt a rémséget? Rettenetes! Ne, várjatok! Mert Elmónak van még egy kívánsága! Elmo körkorcsolyát akart kívánni, de Elmo most azt kívánja, hogy a karácsony legyen olyan, amilyen volt! Csak egy nap az évben! Ne! Kérd csak a görkorcsolyát! Hallgass, Oszkár! Elmo, kérlek, kívánj egy napos karácsonyt! Kérlek! Igen, kérlek! Ez két kérlek! Kérlek! Három kérlek! Kérlek, Elmo, és akkor talán újra láthatom Snuffy-t. Kérlek, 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 hat kérlek, két, nyolc, kilenc, tíz, tizenegy kérlek! Elmo kíván! Elmo azt kívánja, hogy minden legyen úgy a Szezám utcában, ahogy volt, amikor csak egyszer volt karácsony egy évben! Kívánsága így nem teljesül. Így karácsony marad. Örökre. Isten veled, Snuffy. Elmo, bocsánatot kér. Na hát ez borzasztó. Most mit csináljuk, villám? Nem tudom. Én csak azt tudom, hogy kell húzni a szánt. Ez az? Mi az? Megvan. Hát, ha vissza tudunk menni a szánnal. Vissza? De hová? Vissza, oda, amikor kihúztam a Mikulást a kéményből, mielőtt Elmo a mindennap karácsonyt kívánta volna. Igen. Ha ide tudtam repülni, akkor vissza is tudok. Próbáljuk meg, Elmo. És akkor Elmo majd a rózsaszín macit választja. És így villám visszavitte Elmót vissza-vissza őszön és nyáron át, és persze a tavaszon, egészen a karácsonyig, amikor minden elkezdődött. Amikor Elmo kihúzta a Mikulást a kéményből. Ez ő! Mikulás! Én vagyok. Milliószám kell leszállítanom a játékokat, erre beragadok egy kéménybe. Tudod, mióta járom a kéményeket? Nem. Még meg se születtél, és még sose ragadtam be. Ez a zsák túl nagy. Mi ez? Villám! Sikerült! Ott vagyunk, ahol kezdődött. És a te ötleted volt, Elmo. Megmentetted a karácsonyt. Így van, Elmo. Megmentetted a karácsonyt. Azzal, hogy kihúztál a kéményből, az összes gyereknek megmentetted a karácsonyt. Így most kapsz egy különleges ajándékot, ezt a... rózsaszín macit, vagy ezt a... varázshógömböt. Elmo a rózsaszín macit választja. Vagy még jobb? Itt! Ez a Múnyuszi! Elmo a Múnyuszit választja! Köszönöm, Mikulás! Szívesen! Te meg kis villám! Van egy olyan érzésem, hogy megtanultad a leckét. Tényleg, Miki? Azt akarom, hogy velem utazz, és megtanítom, milyen a Mikulás rénszarvasa. Ajaj, atya-gatya, köszönöm, Mikulás! Vagy lehet, hogy jövőre már te húzod a szánt. Na, irány a kémény! Igenis, Mikulás! Szia, Elmo! Köszönöm! Viszlát! Szia, villám! És kösz a fuvart! Majd látogasd meg Elmót! Úgy lesz! Minden évben! És kösd be magad! Na, indulok! Jó! Várnak a kémények és a játékok! Szia, Elmo! Szia, Mikulás! Tudod? Ez az állás nem is olyan rossz. És én majdnem nyugdíjba mentem.
Szia, Mikulás! Szia, Elmo! Boldog karácsony! Boldog karácsonyt! Na hát, így mentette meg Elmo a karácsonyt, és tanult is valamit. Mégpedig azt, hogy nem lehet minden nap karácsony. Hát nem. De azért a karácsony szellemét meg lehet ám őrizni elevenen, egész évben, itt, a szívetekben. Igen, ha gondolsz rá, és érzed is. Szerintem én biztosan érzem. Szerintem én érzem. Igen, én is. Na, ki érzi még? Te is? Yeah. És te is? Na, és te? Keep Christmas with you all through the year. When Christmas is over, you can keep it near. Think of this Christmas day when Christmas is far away. Keep Christmas with you. Snuffy! Mother! Snuffy! Boldog karácsonyt, Mother! Snuffy, öreg haver, mit keresel itt? Azt hittem, hogy a nagymamádnál töltöd a karácsony Cincinnatiben. Úgy is volt, Mother, de képzeld, azt mondta, hogy inkább eljön ide, hozzá. Ó, hát ennek örülök, mert utálom, ha csak egy napra is el kell válnunk. Én is, Mother. Boldog karácsony, Mother! Boldog karácsony, Snuffy! Menjünk! Gyere! Megyek már! Christmas is the spirit of giving, peace and joy to you. The goodness of loving, the gladness of living, keep Christmas with you all through the year. When Christmas is over, say some Christmas cheer. These precious moments, hold them very dear. And keep Christmas with you all through the year. Yes, keep Christmas with you. Magyar hangok. Magyar Bálint, Molnár Piroska, Besenci Árpád, Sörös Sándor, Faragó András, Seder Gábor, Várdai Zoltán, Seszták Szabolcs, Magyar Attila, Gyurik István. Hangmérnök Zsebényi Béla. Gyártásvezető Habdák Gabriella. A magyar szöveget írta és a szinkront rendezte Abed Hadi Forát. A magyar változat a Repro Video stúdióban készült.